Pöttöm Panna. Volt egyszer egy asszony, aki hiába sóvárgott gyermek után, pedig beérte volna már egy akármekkora pirinyóval is. Végül elment egy öreg javasasszonyhoz, és azt mondta neki, gyermeket szeretnék. Nem bánom, ha csak akkora is, mint a kis ujjam fele. Adj tanácsot, mit évő legyek. Megmondom én lelkem. Hogy ne mondanám? Itt van egy árpaszem. Ez nem olyan árpaszem, mint ami a földeken terem, vagy amit a tyúkok elé szórnak. Nem, lelkem, ez nem olyan. Ültesd ezt az árpaszemet egy kis virág cserébe, és várd meg, mi lesz belőle. Áldjon meg téged az Isten. És fogadd el tőlem ezt a 12 ezüst pénzt a jó tanácsodért. Azzal hazament az asszony, és elültette az árpa szemet, amely azon nyomban ki is hajtott. Szemlátomást kezdett nőni, és egy tulipán formájú, pompás nagy virágot hozott. A virág szirmai szorosan csukva voltak, mintha még csak bimbó lett volna. De szép virág! Hadd csókolom meg ezeket a piros-sárga szirmakat. Alig, hogy érintette az ajkával, megpattant, és felhasadt a bimbó. Most már látszott, hogy igazi tulipán, de a szirmai rejtekében, parányi zöld széken egy pöttömnyi leányka üldögélt. Olyan szép és kedves, hogy gyönyörűség volt ránézni. Akkorácska volt csak, mint a kis ujjam fele. Az asszony nyomban el is nevezte Pöttöm Pannának. Egy szép, fényes dióhé lett Pöttöm Panna bölcsője, derékaja kék ibolyaszirom, rózsalevél a takarója. Ebben aludt éjszaka, nappal meg az asztalon játszadozott. Az anyja egy tányér vizet tett az asztalra, a tányért pedig virágokkal fonta körül. A tányér vízben tulipán szirom ringatózott. Azon csónakázott Pöttöm Panna. Két fehér lószűrszál volt az evezője, azzal hajtotta a csónakját a tányér egyik szélétől a másikig. Egy éjszaka, amikor szép kis ágyában az igazak álmát aludta, egy fertelmes varangyos béka ugrott be az ablakon. Utálatos állat volt, kövér és nyirkos. Egyenesen az asztalra tottyant, ahol rózsalevél takarója alatt Pöttöm Panna aludt. Ez volna még csak a fiamnak való feleség. Micsoda öröm lesz, micsoda öröm! Azzal fölkapta Pöttöm Pannát dióhé ágyacskájával együtt, és kiugrott vele az ablakon a kert alatti széles patak mocsaras partjára. Itt lakott fiával a fertelmes béka. Rút volt a fia is, pedig az az anyjára ütött. Brekeke, csuda szép lány. Ne kiabálj, mert felébreszted. Aztán míg elszökik tőlünk, hiszen olyan könnyű, mint a hattyú pihe. Most ráültetjük erre a széles vízi rózsalevélre. Hadd ringatódzék a patakon. Olyan pöttöm és könnyű, hogy ez a levél valóságos sziget lesz neki. És innen meg se szökhet, amíg mi a mocsárban feldíszítjük a szobát, ahol majd laktok. Kora reggel kinyitotta a szemét Pöttöm Panna, körülnézett, és amikor látta, hogy hol van, keserves sírásra fakadt. A zöld levelet a víz vette körül, a cseppteremtése úgy sem tudott volna kijutni a partra. Ez itt a fiam, akinek a felesége leszel. Pompásan éltek majd a mocsárban. Brekeke, úgy lesz bizony. Kapjuk fel az ágyat, papa, és ússzunk vele. Nem akarok feleségül menni. Nem akarok békalakban élni. Brekeke, brekeke. A patak mélyén úszkáló kis halak most kidugták fejüket a vízből. Látni akarták a békafiú menyasszonyát.
Nagyon megtetszett nekik a gyönyörű kis teremtés. Sajnálták, hogy az öreg béka és fia a mocsárba akarja vinni szegény Pöttönpannát. Azon nyomban elhatározták, hogy ezt nem engedik. Összegyűltek a vízben, a levél zöld szára körül, és apró fogaikkal elfűrészelték. Hajrá, röpült a levél a patak színén. Vitte Pöttönpannát olyan messzire, és olyan sebesen, hogy a két valany már nem érhetett a nyomába. Pöttönpanna boldogan hajózott a levélen. Az utazás pompás volt. Napsugarak táncoltak a vizen, és ő boldogan hallgatta a madarak csodás csivittjét. Elábrándozott a fehér mellényű fecskék dalain, mikor azok mellé telepedtek kicsit pihenni, aprókat inni a patak friss vizéből. Így ilyen gondtalanul telt a hosszú nyár. És mire beköszöntött az ősz, a vízirózsa levelet az áramló patak egy erdő széléhez sodorta. Pöttönpanna itt kilépett, körülnézett, majd fűszálakból ágyat font magának, és fölfüggesztette egy nagy sóska levél alá, hogy eső ne ér. Közben beállt a hideg, kemény tél. Elröpültek a tájról a madarak. Pöttönpanna az erdő közelében levő gabonaföldön sétálgatott, és nagyon elkeseredett. Megreszketett is szegény a havas téli hidegben. Ahogy mendegélt a torzsok között, egyszer csak az öreg mezei egérodujához érkezett. Egy szem árpát kunyerált, mert két napja már nem evett. Ó, te szegény, ó, te szegényke, kerülj beljebb, és ebédelj velem itt a jó melegben. Nagyon rendes teremtésnek látszol, egérke. Köszönöm a meghívásod, elfogadom. Ha akarsz, itt maradhatsz egész télen. Csak a szobámat tartsd rendben, és mesélj nekem szépeket, mert azt én nagyon szeretem. De ma... ebéd után vendég érkezik. Tudod, Vakond úr, a szomszédom minden kedden meglátogat. Ő még jobb módban él, mint én. Nagy termei vannak, és szép fekete bársonybundát visel. Nem csak gazdag, de nagy tudományú is. Ha feleségül venne, gond nélkül élhetnél. A lakása legalább 20-szor akkora, mint az enyém, csak a szeme. A szeme sajnos gyönge, alig lát. És ezért a napot meg a virágokat nem szívlelheti. A vendégnek Pöttönpanna elénekelt néhány szép dalt. Vakond úr nyomban beleszeretett a szép hangja miatt, de nem szólt semmit, mert megfontolt férfiú volt. Amikor a mezei egér és Pöttönpanna meglátogatta a bársonybundást otthonában, Vakond úr egy darabka korhat fát vett a fogai közé, meggyújtotta, és azzal világította hosszú folyosón. Ahogy így sétálgattak, Pöttönpanna észrevette, hogy a folyosóban egy fecske fekszik, egészen szorosra csukott lábbal, fejét mélyen behúzva tollai közé. Elszorult a szíve, mert nagyon szerette a madarat. Na, ez se csicserek többet. Biztosan a tél hidege ölte meg. Nyomorúságos dolog fecskének születni. Az ilyenek egyebet sem tudnak, mint csicseregni. Télen aztán éhen vesznek. Szerencse, hogy az én gyermekeim vakondok lesznek, és nem madarak. Okosan mondja a nagy tudományú szomszéd uram, mi haszna a madárnak a csicsergésből, ha beáll a tél? Éhezik és fázik, de talán ez az előkelőséghez tartozik. Pöttönpanna nem szólt semmit, de mikor azok ketten hátat fordítottak, a fecske fölé hajolt, és megcsókolta a madár csukott szemét. Isten veled, fecske madár! Köszönöm, hogy olyan szépen énekeltél, amikor még zöldeltek a fák, és melegen sütött ránk a nap. Hadd hajtom ide egy picit a fejem a melledre. De hallgat csak! Belülről, mintha hangos kopogás hallatszana. Talán
Nem is pusztult el, csak megdermedt szegényke a kemény hidegben, és most a meleg új életre keltette. Köszönöm a jóságodat, kedves, szép leányka. Olyan jól felmelegítettél. Nem sokára talán erőre kapok, és fölrepülhetek a melegre, a napfényes égre. Jaj, most hideg van ám oda fönn, erősen fagy, és havazik. Maradj csak itt ebben az oduban, majd én gondodat viselem. Hozok neked ennivalót, virágszirom csészéből megitatlak. Csak azt mondd meg, kedves fecském, hogy miért maradtál itt a hideg térre? Már a nagy útra próbálgattam erőmet, amikor egy tüskebokor ága megsebezte az egyik szárnyam. Ezért nem tudtam útra kelni társaimmal, akik réges-rég elrepültek meleg tájakra, más országokba. Megpróbáltam utánuk szállni, de nem bírta a szárnyam, lezuhantam a földre. Aztán már arra, hogy hogyan kerültem ide, nem emlékszem. A kicsi fecskemadár aztán ott húzta ki a telet a meleg oduban. Pöttönpanna ápolgatta, gondját viselte, szeretgette. De bizony nem tudott erről sem a mezei egér, sem a vakond. Talán jobb is, mert ők nem szenvedhették a fecskék népét. Hanem aztán, amikor beköszöntött a tavasz, és a nap átmelegítette a földet, Pöttönpanna rést nyitott, melyen át beragyogott a napsugár a föld alatti oduba. Mondd csak, Pöttönpanna, nem akarnál-e a hátamra ülni és útra kelni velem messze-messze zöld erdőkbe? Nem mehetek. Bizonyára nagyon zokon venni az öreg mezei egér, ha itt hagynám őt. Próbál csak meg, Pöttönpanna. Nem lehet. Sajnos. Sajnos nem merem. Hát akkor Isten veled, kedves, szép leányka. Kedves mezei egér, engedj fel, kérlek, innen az oduból a föld felszínére. No. Ott most melegen süt a nap. Énekelnek a madarak. Nem. Szállnak a pillangók. Nem. Olyan gyönyörű ott minden a természet. Nem engedhetlek én téged oda. Ezen a nyáron meg kell varnod a kelengyét. Mert a bársonybundás szomszéd megkérte a kezedet. Kapsz tőlem elegendő vásznat is, gyapjút is, hogy illendő kelengyéd legyen. Szegény kis Pöttönpanna napestig a rokkát pörgette. A mezei egér pedig 4 pókot fogadott föl, azok éjjel-nappal szőtték Pöttönpanna kelengyéjét. Vakondúr minden este meglátogatta őket, és mindig csak arról beszélt, hogy mi lesz majd a nyár végén. Így jött el az ősz. Gyönyörű a kelengyéd minden darabja. 4 hét múlva lakodalmat ültök vakondúrral, kedves szomszédommal. Megmondom én kereken, köszönöm a jót, de nem akarok az utálatos vakond felesége lenni. Ne akaratoskodj! Ha makacskodol, megharaplak! Nemhogy örülnél, mikor ilyen derék, gazdag, szép férfiú választott magának feleségül. Külön bundája van, mint a királynak. Tele a konyhája, a kamrája. Kívánhatsz-e jobbat? Elérkezett hát a lakodalom napja. A szegény kis teremtés búsan indult el az egér házából, nem kívánt új otthona felé. Útközben megölelt egy kis piros virágot, amely előtte hajladozott. Isten veled, piros virág! Ha erre röpül egyszer az én kedves fecském, mondd meg neki, hogy tiszteltetek. Pöttönpanna! Mi a baj, hogy ilyen szomorú vagy? Te vagy az, kedves fecské. Súlyos az én bánatom. Szívem ellenére feleségül kell mennem az utálatos vakondhoz. Vele kell laknom mélyen a föld alatt, ahonnan soha többé nem láthatom a szép napot. Tőle is, meg te tőled is búcsúzom, kedves fecském. Nem találkozunk mi már soha többé. Hamarosan kemény tél lesz itt. Elrepülök messze földre, meleg országba. Gyere velem, te kedves kis teremtés. Neked köszönhetem az életemet. Te mentettél meg, amikor dermedtem, feküdtem. Gondold meg, ülj fel a hátamra is, jöjj velem. Kedves fecském,
Veled megyek. Veled én, ha elviszel. Felült Panna a fecske hátára. Övével kötötte magát a fecske legerősebbik tollához. Boldogan repült a fecske erdőkön, tengereken is túlra, míg végül nagysokára Melegországba érkeztek. Vadon termett itt a narancs, a citrom, mirtusz meg fodormenta illatozott. Egyre szebb lett a vidék, amerre jártak. Dúsan zöldelő fák alatt, kéken csillogó tópartján egy régi kastély állott. Fehér márvány falai szinte világítottak. Magas oszlopaira szőlővenyige kapaszkodott. Az ormán fecskék fészkeltek. Ez a házam. Te csak válasz ki magadnak egy szép virágot odalenn. Én majd beleültetlek a kelyébe. Itt kedvedre lakhatsz. Szebb otthont nem is kívánhatnék magamnak. Nézd csak ott, azt a szép fehér virágot. Ott, a márványoszlop tövében. Azt választom. Azt a szépet. A fecske leröpítette Pöttöm Pannát a legszebbik fehér virághoz, és széles szirmára ültette. Most ámult még csak a cseppteremtés. A fehér virág kelyhében egy ifjú ült. Éppen olyan csepp, mint ő maga. Csak fehér volt és áttetsző, mintha üvegből volna. A fején gyönyörű kis aranykorona, vállán fehér szárnyacskák. Ő volt a fehér virágokban lakó tündérifjak és tündérleányok királya. De gyönyörű ez az ifjú, ugye, kedves fecské? Soha életemben nem láttam még hozzád fogható szép hajadont. Hogy hívnak, ha meg nem sértelek kérdésemmel? Pöttöm Pannának hív mindenki. Aki szeret. Szépséges Pöttöm Panna. Itt az aranykoronám. Fejedre illesztem és kérdezem. Leszel-e a feleségem? Akarsz-e a virágtündérek királynéja lenni? Igen. Leszek a te feleséged. Leszek én királynéja a virágtündéreknek. Kitárultak a virágok kelyhelyi. Minden virágból egy-egy tündér lebbent ki, és ajándékokkal halmozták el Pöttöm Pannát. A legszebb ajándék egy pár fehér szárnyacska volt, amit nyomban fel is kötöttek a vállára, és most már ő is röpködhetett tündér népével virágról virágra. Kicsi mátkám, nem illik hozzád a neved. Te olyan szép vagy, hogy ezentúl ne Pöttöm Pannának hívjanak, hanem Tündér Panna legyen a neved. Tündér Panna. Tündér Panna, csodaszép név, csodaszép. Isten veled, Tündér Panna. Most útra kelek a Melegországból, és elrepülök messze-messze a másik fészkembe, mely egy ablak fölött van. A kicsi fecske fészke éppen az én ablakom fölött volt. Ő mesélte el nekem ezt a történetet, és mert nagyon tetszett, hát most nektek is elmesélt.